Már javában dolgoznak a fűnyírók a városban, egyszerre több területet raknak rendbe a parkgondozó Kft. Munkatársai. A kalocsaiak már hiányolták a munkagépeket, hiszen látványosan megnőtt a fű a köztereken. A közösségi oldalon is kérdezgették, hogy hol vannak a fűnyírók Kalocsán. Most erre a kérdésre is választ kaptunk. Ez egy összetett probléma volt. Ugye kezdődött azzal, hogy két héttel ezelőtt elég sokat esett az eső. Na most, amikor esik az eső, akkor nem tudunk füvet nyírni. Aztán hirtelen jött egy jó kis meleg, és akkor elkezdett veszedelmesen nőni a fű. Sajnos nekünk egyéb elkötelezettségeink is vannak. Például a Glencore-nál nyírunk folyamatosan, ahol azért elég jelentős árbevétele van a cégnek ebből a fűnyírásból, és ezt ugye nem kell támogatásba odaadni, tehát önkormányzatnak is érdeke, hogy azért vállalkozási tevékenység is történjen. Nyilván egy multicég az nem úgy működik, hogy majd egyszer oda jutunk. Ha náluk szemle van és megnőtt a fű, akkor azonnal lépni kell. Ők megrendelték hétfői napon, kedden megérkeztünk, és a múlt hét majdnem minden napja azzal telt, hogy ott levágtuk a füvet. Így Kalocsán nem tudtak dolgozni a fűnyírók, és közben jelentősen megnőtt a zajnövényzet. A munkát nehezítette az is, hogy nincs megfelelő számú szakember a gépekre. Ma már a közmunkában is azt tapasztalom, hogy akinek van végzettsége, papírja rá, az elmegy Németországba, és például az egyik legjobb damilosunk ma már ott dolgozik, és nem a parkgondozó sorait erősíti, hiszen ugye azért fák körül, villanyoszlopok körül, tehát nem lehet géppel annyira közel menni. Haladunk, én úgy gondolom, hogy a héten be is tudjuk fejezni, tehát körbeérjük a várost, és akkor ez az anomália eltűnik. Csak azért egy számadatot szeretnék megemlíteni. Városi szinten 804.000 négyzetméter füvet vágunk le egy ilyen fűnyírási akcióban, ami persze 80 hektár azért az nem kis terület, de sokkal gyorsabban menne, hogyha ez egy összefüggő terület lenne. A tervek szerint, ahogy végeznek a fűnyírással, jövő héttől újból elkezdődik a munka. Először a belvárosban, majd onnan kifelé haladnak a gépek. A Lojb Lászlóval készített interjút teljes egészében május 29-én a Gazdasági Magazinunkban láthatják.